Figyelem! 2x5 perc. MMA szabályrendszer. Faj! Gyerünk, Sosol, gyerünk! Gyerünk, Sosol, megbeszéltünk! Ez az, és mozogsz el, mozogsz el! Mozogsz el! Nem, csak rugod, csak rugni! Igen, gyerünk! Pontosan, ez az, és mozogsz el! Gyerünk! Hopp! Ez az, bal jobb! Ez az, és oda megnyugtatom! Ez az, de így van, és megint a rugás! Nyugi! Ez az, és megint a rugás! Gyerünk! Ez az! Mozogsz el! Nem mozogsz el! Igen, és a rugás! Gyerünk, és ez az! Ez az! Ez az! És menj rá a fiúnak! Középre! Rúgjon a lábát! Gyere onnan le! Nyugi! Jobb csapot! Ez az! Oda nézzel, gyerünk! És bak! Ez az! Ez az! Rúgjon a lábát! Ez az! És ütött! Ez az! Jobb csapot! Gyerünk! Gyerünk, rúgja! Menj már! Nyomd le a kezét és ütöd! Stop! Vége! Gyertek középre! Mind a kettő! Hölgyeim és uraim, a mérkőzés! Döntő fölénnyel nyerte a pirosolóban Balogh Sándor! Figyeljetek, hogy Balogh Sándor MMA harcos